Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, eltelt egy hét, megint itt vagyunk, és miután tudjuk, hogy nagyon-nagyon sok Honda fan van, akik követnek bennünket, próbálunk nekik mindig a kedvükre tenni. Nyilván minden kategória, minden Typer, minden tuninggal és minden verzióban nem lehet, és itt most a cigikekre gondolok, de ugye visszahoztuk nektek a pirosat is, és jobbat ment. Most hoztunk olyat, amit nagyon szeretnétek, Integra Typert, és hoztunk hozzá egy modern autót, amit igazándiból nem értek, hogy miért van itt, de János azt mondta, hogy majd csak figyelj oda, mert meglepetést fog okozni, az ugyanis a legújabb tesztautó, amelyben 1.6 turbo dízelmotor van. Úgy van, 120 lovas. 120 még nem lovas. is erős. Igen. De mindig, amikor mondja, hogy ezt hozzuk ki, mert ez meglepetés, mindig szoktam hinni neki. Két Honda Integrával kezdünk, János. Honda Integra 1.8 szívó, benzin, ugye ebben már a VTEC vezérlés van, ugye vált, szépen lehet forgatni, 192 lóerő volt újkorában, reméljük ebből még minél több van meg. És van benne sper? Van, igen, elölhajt és van benne sper, és amint megtudtuk, ez a Deák Petinek, akit még ismerünk ketten, egy gyorsasági bajnokságban szereplő versenyzőnek a autója volt, vagy annak a váltója van rárakva, tehát egy rövidebb váltó már rárakva, amúgy minden másból. Majd azért kíváncsi vagyok, hogy itt fog-e gondot okozni, vagy pont jó lesz. Jó az olajfogyasztás, és felújítás előtt áll a motor. Igen, a tulaj írta nekem is, hogy nem most akarja kihozni, mert lesz ez szebb, mondtam, de most hoz. Azt mondta, hogy többet eszik olajból, majdnem, mint benzinből. És a jó kis 15-ös felni, ugye az NK felni volt ezekre. Igen. Ez még a klasszikus régi. Még az Evo 6-osom 17-es felnéről ismert, igen, az is ez volt. Csabikám, bármi emlék, élmény? Nincsen. Semmi személyes tapasztalat. Nincs. És mit vársz tőle? Szívómotorjákától? Jó hangot és rétegnyitás. Azért ez bőven 50 fölöttire gondolom. Hát miután az S2000 is 50 fölött van. Erősen, és ugye azért az S2000-es egy sokkal jobb autó szerintem, ennél így szubjektív. Aztán meglátjuk, hát okozhat meglepetés, de hát azért nem hiszem. Nézzük meg, ki kezd vele. Ja? Túlpörögtük egy kicsit. Tudjátok, erről szól a műsor. Tényleg? Ja. Meg arról, hogy gyorsan mentek, úgyhogy valaki haladjon a kocsiba. Menjek? Menjek? Na. Hát akkor én itten bele túrok. Ez még egy eléggé kezdetleges Type R annó, ami megjelent. Kicsit szögletes formával, stb. Ennek az utódja volt egy nagyon szép autó szerintem, de azt meg Európában nem forgalmazták. Tudok olyat mondani neked, hogy a bal oldalunkon álló, nektek jobb oldalon álló Civicből az 1 literes turbós, az ment 52-575-öt például. 1 liter turbó. 3 henger. 3 henger, igen. Szerintem olyasmit kéne, ugye az is már ez az új Civic volt, csak az az 5 ajtós, ez a 4 ajtós. Van Typerünk ugye izé nélkül, sper nélkül 51-737. Civic, igen, hát azt tudok nézni hozzá. Igen, de az már 2 literes volt. Az már 2 literes. Tehát ez egy régebbi. És az mennyi volt? 50? Az 51-7, tehát ahhoz képest meg egyébként az 52 feles 1 liter turbo, az nem olyan nagy különbség. Hát, tehát én az 1 liter turbóhoz nézném ezt is, hogy őszinte legyek. Jó. Csekkoljuk le. De meglátjuk, azért a Civic Type R mondjuk nehezebb volt. Meg az nem volt benne sper. Aha. És azt szittátok, mint a bokrot. Ez igaz. Jó, akkor meglátjuk. Hoppá, miért lépett, amikor kinyitott a torok? Az olajfogyasztást azt látjuk. Az innen látható, igen. Minden gyönyörű gázelvételes képek lesznek a drónba, és mindenféle fehér köhögés. De ugye most megtöltötted olajjal rendesen? Meg vagyok nyugodva. Csak azért, mert egyébként van nagyon kedves történetünk arról, hogy még a sokkal ezelőtti Civic Type R tesztautó az konkrétan egy nagyon ismerősünknél pukkant szét a ringen. Ott is olajprobléma lépett föl. Igen? Aha. Ennyi! Droid vagy!
Azért küzdött vele. Figyelj, mikor vált, akkor megmozdul, de küzd. Ez gyorsabb lesz, mint gondoltam szerintem. 51,380. Igen, azért mondom. Odafigyelgessé, hogy mindjárt adott egy 4 tizedet a Civic Type-nek, amelyben Igen, nincsen. azért mondom, ez gyorsabb, mint gondoltam. És hát mondjuk abban a csúszásban volt mindegy 3 tized. Tehát ha csak végig mennél, az már sokat segítene rajtunk. Konkrétan Mini Cooper-es Altonen Edition, Mini Roadster-es, ezeket veri. Figyelj, Insignia OPC és az Alfa Giulietta QV van előtte. De Veloster Turbót lepipál. Nem rossz. Kia Ceed GT-t, azok azért várják csak oda, azok 2 liter turbós modern izék. Nem rossz. Igen. János, ahhoz képest, hogy mit melóztál, nem volt rossz. És szép is volt. Hát itt volt egy kis baj. 51.3, aminél sokkal rosszabbra számítottunk mi, egy tök jó idő. Aha. Konkrétan megveri egy 4 tizeddel a sper nélküli Civic Type-et. És azt gondolom, hogy ebben van bőven. Hát, Itt ez már csak a teremtés koronája volt, tehát hogy odáig is annyi hibát elkövettem, de ez tényleg megint az, hogy ez egy a vezetés élményéről szól az a kocsi. Úgy szól, mint az állat. Az áttételezése pont alkalmatlan ide, mert 2-esbe üveghang, vagy 3-as, és akkor már nem nyit Nem ugye megy. a vétek, tehát hogy így mindig várni kell. Azért van ilyen furcsa hang, nem tudom, hallottátok, hogy megy és akkor mindig ugye ahol váltás van. Csak az olajfüstöket láttam. azt, ahogy elveszed, olyanok De szépre itt pukkan. például, hogy beküzdöttem valahogy a célegyenesbe, 2-esbe úgy elindult, tehát Igen. ilyen nagyon sok lóerős autók nem indultak itt el, úgyhogy ez tök jó. Ez még a euronormákkal nem Meg ez, hogy tették ez egy agyon. magas oldalfalú, és ugyanúgy fordult, tehát jó. hogy így nagyon jó érzés Na. vele menni. Csabi, hát akkor Már is kedvet csináltál Igen. hozzá. gurítasd meg, Hát figyelj! figyelj, nem egy modern mai darab, de küzdeni Jánosom. kell az életedért. Hát Jánoson Veloster Turbo, Kia Ceed GT, Kuplung? Nem nagyon csúsztatgattam, tehát Jó. 635D tuning, Mini Roadster, Cooper S. úgy rajtolj el vele, hogy Tévéműsor jó, hogy itt van velem tényleg. Jó. és akkor ahogy már bejön, utána lepadlózod, még akkor is annyira erős, hogy megforgatja. Jó. Hívom rádión, a csávót beszélgessen velem. Itt vagyok, újra itt vagyok. Szóval, hogy Meg Kia Ceed, meg mondtál ilyeneket. meg Veloster Turbo, meg 635D tuning, meg Roadster, Mini Roadster Cooper-es, Mini Cooper-es Altonen Edition, ezeknél mind gyorsabb. Na, Altonen Edition például, vagy Igen. egy 635 tuning. Igen. Azért annak helyre messzire hajítanám a kocsi-kulcsot. Ja, és Melegítőféket. így futómű, meg ilyen állapotra, ugye a múlt heti mondjuk Focusokhoz képest, tehát hogy sokkal jobb. Tehát, Tényleg? Aha, tehát ez egyben van, ez úgy mozog, Pedig hát stb. állítólag széria. Mozog tehát, a feneke, mint hogy- láttátok. Hát azt mondjuk Hát látom. olyan volt, mintha valamire pluszba rámentem volna még, mert így egy ideig csak picit Hát mozgott, lehet, hogy a aztán... kifolyó olajodra, nem? Hát, nem hiszem. Óriási, hogy itt a torok. Imádom. De ezt, hogy harmadikig fel kell váltani, ez kész. És így megy, mint a bolondóra. Nagyon vicces. Ott az úgy végig egy éven, és megy, mint a őrült. Tehát hogy a sperje pont annyira van feszes, hogy így jó. Imádom, amikor régi autókat hoznak, és meglepő eredményeket lehet belőlük kihozni. Hogy szól? Miért szól? Erre a tipikusan jó szó az, hogy ez üvölt. És így itt van baj, hogy itt harmadikban már pont lejt. Nem forgatta szét. Nagyon szépen behajította. Igen. Most nyitott ki, tessék. De én itt ugye 2-esbe jöttem. Igen. 51,142. Még egy pici. Ja. 142-vel konkrétan, ugye 51-100-ban van 51-100-ban van 4 idő. Mhm. A kupás Astra, a Twingo RS, a Dodge Challenger, meg a 2 literes Mazda MX-5, ezeknél mindegyiknél gyorsabb, Mhm. és az Adam S 51.097-je mögé érkezik. Ez egyébként egy 100. idő, de konkrétan a 2 literes Insignia téli gumis ideje, Clio RS, 525D tuning, ezek vannak még előtte. De hát mondom, Twingo RS, Dodge Challenger, 2 literes MX-5, Mondeo 2 liter turbo, Giulietta QV, ja, és egy Insignia OPC. Ezeket verte még meg azzal az időkülönbséggel, amit hozzád képest autózott ki. Itt is volt kaland.
Ezt nem kaland, ezt így akarta. Meg az jó volt, hogy már majdnem a cél előtt nyitott ki, hogy Igen, A torok óriási te volt. nem kettesbe üveghangolja. Nem, mert próbáltam, hogy akkor nem 2-es, mert úgy éreztem, hogy az rövid lenne. No, akkor megpróbálom 3-ba, de az meg egy picit itt. Igen. Így, hogy megúszott, így nem tudtam átvinni Igen. a lendületet. Ha nem úszik meg, akkor egy hamarabb nyit. Így is kiadta, mert nyertél 51-1, és 51-1-ben van 4 autó, na az pont minden 4-et megveri, úgyhogy előre mentél még egy 6 helyet. Ilyeneket szedtél össze, mint Insignia OPC, meg Giulietta QV, meg Mondeo 2 liter turbo, 2 literes MX-5. Tehát, hogy Wow. igen, azt kell mondanom, hogy wow. Úgyhogy Élmény. egy felújítás előtti motorral. Nem számítottam erre, ettől megmondom őszintén. Tudtam, hogy a maga idejében az Integra Type R jó autó volt, de arra nem, hogy ennyire. Tehát, Nekem annyira vicces, hogy nyit a torok, én nem bírok attól elvonatkoztatni. valahogy az S2000, amilyen sokat vártam tőle és csalódás volt ahhoz képest, de ettől nem vártam túl sokat, és ez meg tök jó volt. Tényleg jó pofa élmény volt. Jó mozog az És autó. mind a ketten jó nagyot csúsztunk vele, ebben még bőven van. Igen, mindketten megcsúsztunk vele, mert olyan kicsit olyan furán mozog, vagy úgy. Hát de például a piros autónál jelen pillanatban is 1,7-tel gyorsabb, és a figyelj, piros 180 autó lóegyenes. az nem tudom mire jó, de ez egy tök jó kis Nagyon. vezethető jármű. És az, hogy És üvöl. nem zavar benne, hogy első kerékhajtású. Nem. Óriási, óriási. Térjünk át a modern tesztautónkra. János, mutasd be, hogy vajon miért is van itt, mert nagyon-nagyon látom a szemeden most is, meg láttam egész héten, amíg szerveztük az adást, hogy te rá vagy feszülve, hogy ennek mennie kell. Én jártam vele most egy picit, és egy autópályán tök kellemes volt, ugyanaz az érzésem Ez egy volt. versenypálya kanyarok. Nem baj, ugyanaz az érzésem volt, mint a Autópályán emlékeztek állítólag a és pincek is mutas most oda a Astra kombi, amivel ugyanilyen érzéseim voltak. Astra kombi, majd be van linkelve, ide, és az i betűre rányomtok, meg lehet nézni, amit János Astra kombit Ugye hozott. az is egy 1.6-os dízel volt, és valami egészen elképesztőt mentünk Mindjárt vele. megkeresem nekem. És ez 1.6 dízel, 120 lóerő, és ehhez képest szerintem úgy kell nézni, hogy ez a 120 lóerőhez képest hogy megy, mert nagyon-nagyon megy. Mivel az a új 4 ajtós kaszni, a légenállása sokkal jobb, ez nagy sebességnél majd ki fog jönni, hazafel Ami itt nincs. Igen. Hazafele az autópályán, ami áll. A kollégáknak, majd szólok, hogy aki hazafele megy, annak nagyon jó. Nagyon jól fogyaszt. Az is Ezek egy mind fontos. nagyon fontosak Igen, ide. 5 liter körül simán eljársz vele. Hát egy ismerősünknek van ilyen 1.6 dízel Civic, csak még az előző, neki 5 liter alatt, ilyen Mind 4 a 7 4 hárman 8 akat. ismerjük. Igen. Óriási. Egyébként igen. Ki így, ki úgy. Igen. Na mindegy, hagyjuk. Nem is akarom tudni, mire utalnak, jó? Nem. A fiatalkorodra. Való tekintettel, ugye? Mindegy, szóval, hogy ez meg Nem nagyon jó sportkocsi, fogyasztása meg is. semmit ne képzeljünk bele, de én azt gondolom, hogy ahhoz képest, Hát amit, ha azt mondod, hogy egy sima Civic 1.6-os 120 lovas motorra, ahhoz képest jót fog Az menni. Opel Astra 1.6 biturbo dízeled az 52-292-t ment Na, konkrétan. Tehát Annál. akkor ezt tekinthetnénk valaminek? hát annál az egy kicsivel lassabb. Kicsit. Igen, mert ez nem nem biturbo. biturbo, ez csak egy sima. Felhívom figyelmeteket 52-292, és mondok egy másik időt, 52-800... 895, nem? Nem, 903, tehát majdnem Ja. 895. Tehát Jó. próbáljunk meg abba beleférni ebbe a Jó. gapbe. Játsszuk le, ki kezd. Te jártál vele? Ilyenkor szoktam Akkor mondani, hogy megyek nézte. én. Nem megyek. Bemelegítem a hátulját. Biztos Nem szükség van melegítem a rá. hátulját, az 1.6-os 120 Igen, lovasnak. itt nagyon fontos Igazi jó lesz. fejsrác, nem? Honnan sportos. szalajtották? Jaj. 52-292. Egyébként az alapvetően tényleg nem rossz idő. Peugeot 208 GTI volt. Nem. Az ahhoz képest, hogy ez az autó egyáltalán nem idevaló. Igen. Hát meg valószínűleg az se volt az. Dízel, 4 ajtós szedán. Mondjuk van itt Peugeot 308 SV, az olyan rég volt, hogy nem tudom milyen motor van benne, az meg 52.0, tehát vannak itt azért csoda eredmények, meg hát az Arona, meg az Ibiza 1.0, amik mind a 251-es időt tud. 1.0 turbók. Hát. Azok azért megcsinálták pár embernek a mosolyát, tehát nagyon vicces. Pár hónapja volt valami adás, már nem emlékszem, hogy mi, amikor a néző azt kérte csak, hogy az 1 literes Ibizát azért verjük meg. Van benne sávtartó, Menjél el innen! ráfutásgátló, indukciós töltési lehetőség. Akkor adom a telefonomat. És nagyon viccesen megéljesztett, hogy mindig föl kell állítani a targeteket. Tehát aztán sokkal jobban mentünk persze, mert nem tudom milyen autó volt, de nagyon vicces volt, hogy az ember az csak az Ibiza 1 litert szerette volna megverni. Figyelj, hát a formája az úgy körülbelül 6-7 évvel ezelőtt volt már ez a forma egy amerikai kiállításon, mikor kim voltunk. Ez egyébként teljesen így van.
konkrétan az valahogy az amerikai Honda modellek így formavilágban egy kicsit előrébb járnak. Igen, és megjelenik nálunk egy idő után. Tehát ezt akkordként esküszöm majdnem ugyanezt a formát láttam 5 Igen, ez egyébként ebben igazad van. Az eleje volt más csak. Igen. De mondjuk akkor is szép volt csak. Nincs azzal baj. Mivel akkordot itt már nem árulnak, Majdnem nem biztos. tűnik föl senkinek. Ez most senki. Na mi a véleményed a mozgásáról? Nem tűnik gyorsnak. Tehát lehet, hogy János most azért rúgott A egy kapufát. sávtartót próbálgatja éppen. Igen, az lehet. Igen, és keresi a sávtartó csíkot az út közepén, de nincs. Jó, hát ez nem a Ez nem lesz legizgalmasabb. 52. Az nem tudom még, de nem a legizgalmasabb járművek közé tartozik. Hát nem. Olyan, mint ha ki akarna törni az első kerék, nem? Nekem olyan a Ladánál volt, amikor így pozitívba bedőlt. 52,985. Na, Húha, egy tizedet kéne hozni na legalább. egy tizedet azért meg kéne valahol találnod még. János elégedett lesz, mert akkor ugye 7, hát nem is 7, mert a 292, tehát az majdnem 52,3, tehát mondjuk 6 tizeddel legyen 7 tizeddel lassabb, mint a biturbo Astra dízel, amihez akarta. Te figyelj, a Hyundai i30 Fastback 1.4 turbónál gyorsabb. Ami formavilágilag pont ugyanez? Ami hasonló, és 1.4 turbó benzines, annál gyorsabb. Így van, így van. Igen. Szerintem ahhoz képest, hogy Mondjuk 120 lóerős dízel, Mondjuk a Szívó 1.0-es Fiestánál meg egy ezreddel lassabb azért, de, az gyors volt. de az mondjuk az gyors volt. Az gyors. Tehát azzal ne Az foglalkozzál. gyors kocsi volt. Jánosom, 52.9-nek a vége, tehát pont a piros kocsi meg egy 1 literes Tessék. Szívó Fiesta. 1.6 dízel, 120 ló. 1 literes Szívó Fiesta. Igen. Köhögök egyet. 7 tizeddel lassabb, mint az általa targetált biturbo dízel Astra, de ez csak egy turbo. Egy baj van vele, hogy valami nem lehet kikapcsolni teljesen az SP, tehát megfelelő kormányállásnál nem ad gázt. És ugye mindig ki kell nyitogatnom, ez Csabinak mindig jobban ment, hogy biztos meg fog verni. Jó lenne azt az 1 tizeden megtalálni. Tudnék. Majd hogy megyek kijönni. ilyen az ovál verzión. Jó, vagy nagyon-nagyon szűkeket, mert úgyis mindig az van, hogy te mész rövidebb úton, és ezt a telemetriában mindig elmondom, próbáld meg megtalálni a rövidebb utat. Te egyébként meg? Tetszett, élvezted? Nem. Többet vártam. Hát így, hogy ugye nem gyorsított, ahol szerettem volna, mindig azon kell büvészkedni, hogy nyisd vissza a kormányt, ugye nem olyan jó. De nem, szerintem ahhoz képest, hogy 1.6 dízel 120 ló tökre megy. Kell egy fordulat, még ezt elkezd indulni, meg utána 4000-nél meg úgy elfogy, mint a szög, de a kettő között, ha tudod. Az 1 literes turbós Civic változatunknál 4 tizeddel lassabb, még ezt tudom mondani. Jani, ebben hol van a Type R gomb? A tájpergomb, Az majd, amikor visszajössz, csak a akkor mondjuk meg, kesztyűtartóban a füzeten. hogy megveri 1 tizeddel a i30 Fastback hasonló forma 1.4 turbót például. Tehát, hogy az meg tényleg jó. És mondom, ez ugye azt hiszem 13 centivel hosszabb, mint a sima 5 ajtós, tehát hogy nehezebb is. Tehát ez egy elég nagy autó. Hát, hajrá. És ahhoz képest szerintem 52-es idő egy 1.6-os dízeltől az nem rossz. Nagyon jó, főleg Ugye az becsúsztál Astra az azért az kiugróan jó volt ezzel a 52-2, igen. Na nézzük, tud-e még valamit faragni a haver? biztos, mint akkor ilyen minden köznapi autó állat rajtba, Nincs fogalmunk hang, sincs, semmi. hogy jár egyáltalán, parkol, meg vagy hát elaludsz, amikor megy, vagy akkor se tudom, hogy jár-e. aztán jön egy ilyen Messze nyekegés. neked. Megnyikanta. Csabinak mindig is jobban ment ez a, hogyan vigyük át a lendületet a Igen. kanyarokon. Igen, mert sokkal tisztában vezet, mint te, Igen, mert hát egy kisebb agresszív kormányállás. nagyon vagy. Igen. Amit egyébként nagyon szeretnek a nézők, mert pont azért szokták néhány versenyautóból ilyen oda startkört Igen. csinálni. Csak ez pont az ilyen. Hát annól a DTM teszten megmondta a versenymérnök is, hogy én azzal leszek gyors, amivel őrült nagy tapadás van. Aha. Én abból kiszedem a tapadást. Amint nincs nagy tapadás, azzal béna leszek. Azért nem nagyon tudunk mit mondani, mert nem történik semmi. Igen, valójában megy ez? Vagy? Valójában így látjuk, hogy az ezüstautó közlekedik. Szerintem a drónból vissza kellett venni egy 3-4 fokozatot. És mindjárt Na, halljuk. az oszlopot. Finish. 53,504. Hát akkor nem lett jobb. Megvertem. Meg, Ott azt a... meg. Micsoda sikerek!
1.6-os dízellel lemostam. Mindig is jó voltál az ilyen autó. 1.6 dízellel. 1.6 dízel erős vagy. Tehát ha bárkinek van nagyon jó 1.6-os dízele, hozzá bátran, mert olyan időt megyünk vele, hogy... Ja, aztán amikor felajánljátok és meghallja, hogy mivel kéne menni, akkor engem öl meg a szerkesztőségbe, de mindegy. Az azért a Waltert kéne meghallgatnom ilyenkor. Hogy miket mond? Akkor mondom, hogy ezzel is fogunk menni. Nem már. Borzalmas, hogy mindig csak a kaviár. Te nem élvezted annyira. 53 fél, úgyhogy a János nyert, mondj valamit. Megpróbáltam figyelni Nekem rá, tetszett, hogy szép úgy... is volt. Kettesbe mentél, vagy hármasba? Hol így, hol úgy, mi? Igen. Mert hogy a kettesből ugye egyszer csak úgy nagyon elmúlik Ott vége van, igen. Szerintem sokat inkább kettesbe, de nem tudom. Próbáltam arra figyelni, hogy lehetőség szerint ne nagyon sokat kormányozzak, de nem éreztem olyan rossznak, úgyhogy itt valami turpiság van. Majd a telemetria megmondja. Átugrattam mindenen, mi? Valószínűleg én közelebb mentem. Az Integra nagyon-nagyon jó volt, ez sem volt rossz. Ugye az Integrát nagyon szeretnénk visszavárni jó motorral, egy másik gumival. Ez amikor kiadják kamerán kívül a kácokat. Az Integra hiába volt szerelem mindkét pilótánk számára, most egyik kört sem nevezhetjük tisztának vagy tökéletesnek. Jani alatt minden bizonnyal a gumi nincs még bemelegedve, amit a gyorsulási adatban mutatkozó különbség is jelez, hiszen Csabi gyorsul jobban 3.9-et a Hondával. Jani óvatosabban áll neki a körnek, ami eleinte be is jön neki, hiszen Csabi már a második kanyarban egy kicsit túl lassul az agresszivitás miatt. A hátsó egyenesben egyformán mennek a srácok, Csabi azonban egy picit bátrabb féktávon, így a 111,13 km/h-s max-sebességünk nála realizálódik. Sajnos az értékek azt mutatják, hogy maradt még az Integrában bőséggel, és hogy jobb állapotban ez a kocsi tudna meglepetést is okozni. A dízel kombi, amelyet János nagyon szeretett volna bemutatni, annyira azért mégsem ment acélosat. A gyorsulási értékünk 4,8 másodperc Csabi részéről, ami erősnek semmiféleképpen nem nevezhető. Régen láttunk ennyire egyforma értékeket mutató telemetriát, hiszen a két srác szinte teljesen azonosat ment, a csúcssebességben is a különbség mindössze 0,47 km/h volt. Jani talán azzal nyert, hogy az első kanyarokban kicsit jobban tudta átvinni a lendületet, azonban meglepő, hogy egy lágy utcai autóval mégis ő a gyorsabb. Ez talán annak is köszönhető, hogy, ahogyan el is mondtuk, viszonylag sokat járt a Hondával már utcán a forgatás előtt. A 100 km/h alig meghaladó végsebesség mutatja, hogy a kocsi nem elég erős a pályára. Én nektek csak a kamera mögött viszont annyit mondanék, hogy ha itt klikkeltek, akkor csatlakozhattok a csatornánkhoz, tegyetek így, mert akkor nem maradtok le egyetlen lap timingról se. És hogyha ide föntre klikkeltek, akkor pedig megnézhetitek az előző heti adásunkat, addig is pedig keresetek bennünket Facebookon, YouTube-on, Instán, mindenhol ott vagyunk. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.